Sziasztok! Hédi vagyok, és nagyon sajnálom, hogy pénteken mindenkinek azt mondtam, hogy igen, ma lesz a slime-os, de hát nem lett. Hogy látjátok, abból semmi nem lett, szóval ne írjátok ezeket a kommenteket. Nem is láttam, hogy pedig azt mondtad, pénteken lesz a slime-os videó. Nem tudtam, mert nem volt ragasztó. De hát kaptam az önöket a sajomtól 2 slime-ot. És ez olyan, hogy 150 forintért lehet venni a Lengyel Tóti papírírószerboltban. Kaptam egy sárgát. Ilyen az eleje amúgy. Ilyen kis. Meg kaptam egy pirosat. Amúgy lehetne én naponta több videót is fölröknek, csak nem szeretném, hogy azt látjátok, hogy már 60 videó fönn van, és mindet egy napon csináltam. Fú, na akkor kezdjük is el. Kezdjük a sárgával. Itt van. Amúgy ennek ilyen mocsaras a színe, nem tudom. Ilyen mocsarasabb. Wow, figyeljétek. Innen nézzük. Tök jó a hangja. Főleg amikor náljátok, így. Itt főleg jó. Na, ezzel is nyilván lehet mindenféle trükköt csinálni. Holnap is fel fogok rakni egy videót, hogy második rész, és akkor abba holnap megyünk úszni, és akkor kapok slime-ot, mivel útba ejtjük a papírírószert, és akkor tudok kapni slime-ot, és holnap többet fogok, ezt a 2-t holnap már nem fogom bemutatni, szóval ezt nem láthatjátok a holnapi videóban. Holnap másokat fogok, hát az se olyan sok lesz, szóval ez volt a sárga, ez tök jobb sárga színe volt, és a piros, itt a piros, itt van, ennek már jobban látszik a színe, na, ennek is tök jó hangja. Bocsi, hogy így hadarok, de ezelőtt már most veszem fel a szem 5-ödjére. Szóval véletlenül elindult a kamera, bejött valaki. Meg akartam várni, de nem lehetett, mivel kikapcsoltam videó. Utána meg szintén véletlenül rányomtam a kikapcs gombra. Szóval. Hát, igen. Nagyon sokszor vettem. Hogyha nem tudtátok volna, van Musical.ly is, meg Messenger, van Musical.ly, szóval lent a leírásban megtaláljátok a nevemet, és szeretném, hogyha ti is csatlakoznátok a követőimhez. Ha nincs Musical.ly-tek, akkor ott is lesz, hogy látjátok, hogy Musical.ly nevem, és le tudjátok tölteni a Musical.ly-t, mivel ott lesz írva, hogy Musical.ly nevem, és akkor benne van, hogy Musical. Akkor meg tudjátok tölteni, hogyha még nincs. Na akkor. És akkor ennyi is lett volna ez a videó. Sajnálom, hogy ilyen rövidre sikeredett, de nem volt ragasztó, szóval nem is tudtam azt fölvenni, ahhoz slime-ozok. És hát még mit is akartam? Ja, igen. Nem. Ahogy észreveszem, az osztályban egyre többen néztek rá a csatornámra, egyre többen felismertek. Szóval annak is örülök, több feliratkozó. Szóval én Hédi voltam, addig is